De így néz. Mondom neki, hőskéri, megöltek a tyúkot, elvittek a tyúkot. Nem mondom, nem semmi ügy belül. Ott még azt mondta nekem, hogy menjek feljelentést csinálni a rendőrségre. Nem mondom, hova hívjam a rendőrséget, ha semmit nem fognak megverni. Dobják a faszom, mondom. De én megmondtam. Egyet kapnak el a portán is. Megbaszom még a dédesanyja száját is. Azt a faszom tényleg. Hát az anyjába így motoszkált, néha hordókhoz se ért, hogy szoptak a faszomat. Ott ő a testülettag, aki itt a szájú. Mondom én egyszer, azt mondja, neked pifadod, mind behalintodik a hajnal közé, ott a... Ezt várjál, csak kihúzza belőlem a gyufát, nem sokára. Faszom kivisz a szájú. Jó a cigány picsa, ugye? Azt nem tudja mondani, hogy milyen jó a cigány picsát baszni. Nem? Melyiket baszni? Hát, tudok egy párat. Tudok egy párat. Oda, az jó a cigánypicsa, csak a idé kell neki, a szopnak az édesanyjával a faszom. A dongó getire. Az édesanyja száját is megbaszom, egyszer. Csak egyszer ilyen állapotban adja meg a jó is, hogy én elmegyek a ilyen testülettagú gyűlésre. A faszom kicsókoli mi? Abban minutunkban. Abban minutunkban. Na. A száját is szétbaszom egyből. A faszomat kötelek a büdés